Az IBM 1403-as nyomtatója, amely készült 1959-ben, érdekessége a sornyomtatók között viszonylag kevés készült, hogy itt úgynevezett karakterlánc fut körbe, azon vannak a betűk, tehát ha ugyanazt a betűt kell végigütni, akkor ahogy ez nagy sebességgel forog, a kalapácsok egymás után úgy ütnek rá, hogy ilyen ciripelő hangot ad, és ezt vették észre középiskolás zenetagozatos gyerekek, hogy szinte zenél a nyomtató, így néz ki egy karakterlánc, amikor is egy-egy láncszemen 3-3 karakter van. Középiskolás gyerekek figyeltek föl a hangjára. És attól függően, hogy milyen betűket, milyen jeleket nyomtat, illetve milyen sebességgel, csak a skálát kellett egyszer felállítani, utána a dallamot minden további nélkül rá lehetett rakni. Erre programozónak nincs ideje. Meg programozó mit keresne a gépteremben, de a gyerekek bejártak, és meghallották, hogy más a hangja a nyomtatónak, ha ezt nyomtat, más az, és mivel zenei hallásuk igen jó volt, egy zenei középiskola, hát ők találták ezt ki.